vagyunk a Dolomitokhoz, úgyhogy megálltunk ebédelni, mert nagyon éhesek voltunk, és képzeljétek el, hogy a szállás, ahonnan jöttünk, ott a reggelit elcsomagolták nekünk, úgyhogy így ebédre most ezt fogjuk megenni. Nagyon finom kenyér, házi, sajtokkal, mindenféle finom felvágottal, úgyhogy ez lesz most az ebédünk. Na nézzük pontosan, mit kaptunk. Házi kenyeret, házi sajtokat, házi felvágottat, almát, paprikát, paradicsomot. Ezekből pedig egy isteni házi szendvicset tudtunk összeállítani magunknak ebédre. Isteni finom volt, és mindegyik hozzávalón lehetett érezni, hogy természetes házi hozzávalókból készül, tehát teljesen adalékmentesen készültek ezek a finomságok. Nem szoktunk egyébként szendvicset enni így nagyon kiránduláskor, meg hogyha megyünk bárhova, de annyira cuki volt ez a házi néni, hogy nem tudtuk visszautasítani. És hát a luteális szakaszomban nem is fogom visszautasítani, csajok, ezeket a finomságokat, mert ilyenkor én is sokkal megengedőbb vagyok önmagammal. Ugye ilyenkor általában az étvágyunk is nagyobb, sokkal gyakrabban vagyunk éhesek, mint általában. A luteális szakaszban ilyenkor az étkezés kiemelt szerepet kap, na de erről majd később beszélek nektek, hogy pontosan mi ez a luteális szakasz, de most induljunk tovább. Megérkeztünk, de még nem a Dolomitokba, előtte ehhez a tóhoz jöttünk. Örültem, hogy megérkeztünk, mert már nagyon hosszú volt az út, és már idegesített minden az autóban. Konkrétan a zene, hogy nincs helyem, meg tudjátok, ezek az apróságok. És ez mind azért van, mert a luteális szakaszban vagyok, és annak is a legutolsó néhány napjában, amikor már belülről zizeg valami, és full feszült vagyok, de erről majd kicsit később fogok nektek részletesebben is beszélni, de előtte megmutatom nektek, hogy hova jöttünk. Na csajok, akkor térjünk rá egy picit a luteális szakaszra. Ugye erről beszéltem az előbb, hogy emiatt voltam feszült az autóba. Ugye nők vagyunk, és hát van egy női ciklusunk, ennek pedig 4 szakasza van, a luteális szakasz pedig az utolsó szakasz, a menstruáció előtt. Általában ez olyan 2 hét szokott lenni, és hát szerintem, aki egy kicsit tudatosabb is, az már észrevette magán, hogy ilyenkor a menstruáció előtti 2 hétben hát nagyon feszült szokott lenni, sokkal idegesebb, mint általában. Az energia szintje is sokkal alacsonyabb ilyenkor, úgyhogy a szakaszunknak ez az egyik ilyen nehezebb szakasza. És hát ilyenkor én is érezni szoktam magamon ezeket a tüneteket, nem csak testileg, hanem lelkileg is. Ugye testileg általában gyengébbek vagyunk, mint szoktunk, ilyenkor az izületeink is sokkal merevebbek, nem tudunk annyira lehajolni, rosszabbak a reflexeink, általában az egyensúlyérzékünk sem olyan jó. Plusz ugye ilyenkor általában puffadunk, mellfeszülésünk van, vizesedünk, a testünk teljesen máshogy viselkedik, mint szokott. És hát ugye ilyenkor egy ilyen kőkemény túrázás azért nehezebb szokott lenni, mint általában, mert ilyenkor sokkal jobban megviseli egy hosszabb mozgás is a testünket, mint általában. De hát ugye mivel a ciklusunk leghosszabb szakasza a luteális szakasz, így tök nehéz tervezni, mert valószínűleg oda fog esni a tervezett program, ahol a luteális szakaszunk van. Ez pedig sajnos ilyen Murphy törvénye szokott lenni, legalábbis nálunk mindig. Az te vagy? Lát?
videót veszek föl. Ja, jó. Szóval, ha már eljöttünk pont ebben az időszakban, annyit azért tudtam tenni az ügy érdekében, hogy ne szakadjak meg, hogy egy kicsit lazább útvonalat választottunk, felvonóval is fogunk menni majd föl, hogy ne kelljen végig túrázni. És ilyenkor csajok, ti is nagyon figyeljetek arra, hogy bármilyen programot csináltok, vagy ha edzésről van szó, akkor nyugodtan legyetek megengedőek magatokkal, mert ilyenkor nem bír annyit a testünk, mint szokott, és ezzel semmi baj nincs, mert ez az egész ilyenkor a hormonjaink miatt történik így, és ez egy teljesen normális folyamat, ez teljesen természetes, úgyhogy ha eddig is tapasztaltál magadon ilyet, akkor semmi gond nincs veled, megnyugtatlak. És csajok, hogyha valamilyen kérdésetek lenne a luteális szakasszal kapcsolatban, akkor nyugodtan írjatok nekem kommentben, és beszéljünk róla. Na de most menjünk tovább. A tónak vannak sekélyebb részei is, viszont képzeljétek el, hogy a legmélyebb pontja 36 méter mély. Amikor ott voltunk, 32 fok volt, viszont a víz csak 14 fokos volt, úgyhogy nagyon-nagyon hidegnek éreztük, de hát nem csoda, hiszen 1496 méteren voltunk fönt. Később körbesétáltuk a tavat, mert van rá lehetőség, hiszen ki van építve itt egy kis út a tó körül. Nagyon-nagyon szép látvány volt minden oldalról, viszont az egy kicsit zavaró volt, hogy nagyon sok volt a turista, és volt, amikor meglöktek, és nagyon-nagyon szűk helyen kellett sok embernek elférni. A tavon a csónakázás 50 euróba került, úgyhogy mi ezt most kihagytuk, de így is nagyon-nagyon jól éreztük magunkat, mert majdnem 3 óra hosszát töltöttünk itt. Ha nyáron érkeztek, akkor célszerű a legközelebbi parkolóba parkolni, hogy ne kelljen sokat sétálni a tóig. Mi körülbelül 1 percre álltunk meg, a 4-es parkolóban, ez van a tóhoz a legközelebb. A többi parkoló már sokkal távolabb van, és van amelyik parkolóból már 1 kilométert is kell sétálni a tóhoz. Itt a 4-es parkolóban a parkolás 15 euróba került, viszont nagyon gördülékenyen ment a fizetés, hiszen kártyával és készpénzzel is lehetett fizetni. Visszatértünk a szállásra, mert nagyon elfáradtunk, kiszívta belőlünk a nap nagyon az energiát. Holnap folytatjuk, holnap fogunk majd a Dolomitokba ténylegesen felmenni, a keleti részen maradunk még mindig, aztán a 3.-4. nap fogunk majd a nyugati részre átmenni, és ott is fogunk megszállni, úgyhogy ha esetleg jöttök ti is ide, akkor nektek is azt ajánlom, hogy 2 vagy 3 szállást foglaljatok, egyet a keleti, egyet a nyugati részen, és akkor külön-külön fedezzétek fel itt a Dolomitoknak ezeket a területeit. Ha pedig tetszett a vlogunk, akkor tartsatok velünk a további 3 részben is.